22-es lánckereket. Nagyon elnézek.
Bravo. Ma lasciate questo. És akkor rágod az egyik kategóriára, azt mondja, nem szerintem, ez még 600 ezer. Hát, hogy ezt kéne begyakorolni, hogyha így eltúlzod és a szegény. Itt is voltak már meg. Valószínűleg még nem. Hát még nem. Hát Horicébe felül összes 25-ös, 250-es megy a leggyorsabban, 600-as. És ott 25-ös kanyarban szemben álltak, az más kérdés. Na hol az ember így?
Hát és a fehér csipon kívül. Ettem belőle. A versenyért. Tavalyt néztem, de aki ide rájött, azt ott állt egy ilyen... Warum das nur 4?
Legyen rá, veszik olyan.